becsúsztatom. Ennyi esze volt neki. Én nem szóltam, mert csak annyi volt neki. Neked ennél kevesebb eszed. Miért nem úgy előre ki? Hogyan? Egyszerűbb arra felé üsség. Ezeket mondtam az előbb, hogy megengedem. De nem ide ki. Nem ide. Még van vizsgai. Jedi, mutass, ennyi eszed van, mutass egy napot. Melyiké lesz? Odaadjának színek? Nem kell. Most aztán kinyomni a medence csontot. Miért? Nagy csonkát tettünk, mi is mivel kapaszkodni. Hogy szép biztos. Akkor elég külön kicsit. Oda. Ma oda nyugodt. Adjad Istent ebben a hívban, ne bújj ki. Várjál, még bicska. Köszönöm. Kincsike, hoznánk ki kenyeret a boltból. Hát nem fontos Miről korú akarsz most feketén. kenyeret enni? Húsikával? Milyen, majd a vér. Már kész a sípus. Majd megsütöttük. Abból addig, amit. Ha? Nem is lesz elérem. Nem. Bemutattátok egymást a szüleinek meg a... Nem volt itt, nem még idő még. Ő a bátyám kislánya, ő a barátja, ő meg a Imi apukája. Akkor sem Imre tudjuk. bátyja, Enikő meg Attila. Szerintem biztos, hogy találkoztunk már. Biztos, de azért jobb ez így. Bátyád. Bátyám az Az Imi. Iván, aki testvér. Iván. Suzuki-val. Ivánnak, a Suzuki is. Ja, tudom. Te oda? Mert hát anyja volt, akkor nem tudom, hogy amiatt sűrűn látom minket megkülönböztetni, hogy melyik kicsoda. Csak így közelebbről elragazod. Jaj. Ott még kések ő. Imi. Ja. Fáj a gyerek. A hártyát vágják, mert nem szakad el. Hol az én megmentőm? Melyik? Rózsika néni. Vigyázni, osságra ülj, teknével itt. Ott csúszik. Ott lehet, hogy gyegesek. Na, ez jó kör volt, fiúk. Csak így tovább. Mindig helyezkedünk. Beruhaj. Na, most már lehet is. Na, hagyjuk meg én kolbászokra. Mint a baj.
Mehet. Hogy fáradt. Bírod, de valaki. Vigyázzál, fickó. Lóti ezt a melegit rájönti erre a deszkára. Jó. Visi hullasta. Maradj csak. Van zsebje? Nekem nem kell most, nem. Én még kínmozgok. De meg lesz az videó, nem? Persze. Azt akkor. Mit csináltok? Egy filmet. Tévének. Most ezt nem is. Hát ezt a disznóvágást, mert nem. Azt tanulták még belőle, hogy a húsdarálat be kell kapcsolni. Kár, hogy ezt nem Ahol nem a szalagon. kézzeltek. Mit? Kellett eddig csinálniuk, mert Na, visszatekerhetem? Mindjárt. jaj, engem ne! Nyerjünk el? Hát most apukád, szétkapjátok bele. Mehetünk, megiszolod a kis pálinkát, mehetünk. Most elég hideg volt a pálinkás. Ez a jó. Ez a jó. Úgy de hideg. Úgyis már. Ez nagyon meleg volt. Autó jött. Jaj, Imike. Na, De mindig akkor gyertek reggelizni.